Egy kar minőségét tudom, hogy sokféleképpen lehet mérni, de az egyik talán az, hogy hány akadémikus oktat, kutat azon a karon, és a pécsi jogi kar történetében volt egy rövid periódus, a 30-as évek második fele, a 40-es évek eleje, amikor 6 akadémikus tanított itt. Ez valószínűleg sose fog többet megismétlődni. Közöttük is kiemelkedik Irk Albert büntetőjogász, aki 138 évvel ezelőtt született Dél-Erdélyben, Csernádfalun, Brassó mellett. Brassóba járt középiskolába, és a kolozsvári jogi kart végezte el, mind a kettőt persze kiváló eredménnyel. Kezdettől fogva közjogász érdeklődésű volt, ugyanott habilitálták, és az igazi forduló az életében az volt, amikor 1910 és 11-ben Berlinben a kor legjobb büntetőjogi szemináriumában, Franz von Liszt-féle büntetőjogi szemináriumban töltött több mint 1 évet, ahonnan már egy komplett könyvvel jött vissza. Ez volt az első magyar kriminológiai tankönyv. De jött sajnos az első világháború, amikor is Irk Albert tudomásunk szerint nem vonult be katonának egészségi állapota miatt, viszont a kultuszminisztériumban fogalmazó, és már elkezdi az oktatást a nagyváradi jogakadémián, ahol aztán a háború végén, mivel nagy valószínűséggel nem tette le a román impériumra a hűségesküt, menekülni kényszerül. És ide jön Pécsre 1922-ben, és itt lett a feljogosított büntető anyagi jog és eljárási jognak a professzora. Ehhez persze tudni kell, hogy az egyetem tankönyvei azok, és az összes könyve tulajdonképpen Pozsonyban maradt, így Irk Albert a saját könyvtárából tanított itt több éven keresztül. Nagyon szorgalmas ember volt, azt a munkamódszert vette át, amit Berlinbe tanult, és így napi 10-12 órákat dolgozott, egyébként itt egész közel, kéznyújtásnyira az egykori Pozsony utca 2-ben, és aztán a kartársai ezt nagyon értékelték, mert kétszer is megválasztották a kardékányának. Rengeteget publikált, és a 30-as évek közepén elkezdődtek a sikeres évek. Először megválasztották a Szent István Akadémia tagjának, majd következő évben a Magyar Tudományos Akadémia tagjának, és szinte minden évben adott ki egy könyvet. És utána kezdődtek a nehéz évek, ugyanis az egészsége is romlott, de elég jól tudta azt, hogy milyen kor következik. Nem is véletlen, hogy a halála előtt az özvegyének szóbeli végrendeletben meghagyta, hogy minden írását semmisítsék meg, mert tudta, hogy milyen nehéz idők jönnek, és ezek be is következtek. 1949-ben megfosztották, pontosan visszaminősítették, ahogy akkor nevezték, tanácskozó taggá az akadémián, és kérte a nyugdíjazását is. Ugyan tanítványai kérésére hosszas vonakodás után aláírta a kérvényét, hogy őt legalább kandidátusnak fogadják el, de azt már nem vette át, azt az oklevelet, és 1952-ben elhunyt. Először itt Pécsen volt eltemetve, most pedig a végső nyughelyét a budafoki temetőben lelte meg. Ha itt érne véget a történet, ez egy nagyon szomorú történet lenne, de szerencsére nem ez a helyzet. Ugyanis a 80-as évek közepén már a jogi kar szimpóziumot rendezett Holubnak és Irknek a tiszteletére, és jött 1989. Már a rendszerváltás előtt a Magyar Tudományos Akadémia felülvizsgálta ezeket a nagyon is rossz döntéseket, és helyreállította Irk Albert jogait, és az özvegyének nyugdíjemelést javasolt, amit meg is kapott. Majd újra csak a jogi kar következett. Ezt a tantermet elnevezték Irk Albertről, és talán a legszebb és legjelképesebb a 60-as évek óta működő Országos Kriminológiai Intézetnek 1996-tól 10 évig fia Irk Ferenc lett az igazgatója. A történelem igazságot szolgáltatott.